Karvának 3 kincse van. Ez nem sorrend, amit most mondani fogok. Egyik kincs a lakosok, második kincs a falu ivóvízkészlete, ugyanis itt nagyon jó minőségű ivóvízkészlet található, és harmadik pedig a falu fekvése. Mi az, ami szerinted Karvában a leginkább vonzó? Számomra egyértelmű, ugye elsőre kinézek, és egy gyönyörű, csodálatos Duna-panoráma tárul előnk. Igen, Karvának a legnagyobb értéke a Duna. Karva 1739 és 1741-es folyamkilométer között fekszik, és hát mink azt szeretnénk, hogy Karvára, aki eljön, mindent megtudjon a Dunáról. Ezzel több mindent is tettünk. Például sikerült megépíteni Karva és Komárom között a kerékpárút. Ez az a kerékpárút, ahol most mi sétálunk. Igen. Ez a nemzetközi Euró 6-os kerékpárút. Igen, ez a nemzetközi Eurovelo 6-os kerékpárút. Ha minden jól megy, akkor jövőre sikerül megépíteni a Karva Párkán szakaszt is, és akkor lehetősége lesz arra, hogy Pozsontól Párkányig a felvidéken, a szlovák oldalon el lehet kerekezni kerékpárúton. Mitől különleges ez a falu? Óriási történelme van. Óriási, vetekedik, városokkal vetekedik. Sok nemes itt lakott. Nagyon fontos szerepe volt Rákóczi szabadságharcban. Volt itt cukorgyár, kérem szépen. Volt itt rév, egyik legjobb rév a Dunán. És nagyon fontos családok laktak, például Láng, Gusztáv volt kastélya. Kotányi családnak volt itt kastélya. A lényeg az, hogy ezek a nemesi családok itt a Duna partján pihenték ki évközbeni fáradalmaikat, de közben itt van egy templom, ami bár barokk jegyeket is mutat, de még régebbre nyúlik vissza. Igen, talán 1711-ben átépítette Gyulai család. Akkor a barokk stílusát akkor nyert el. És itt talán valamilyen temetkezési hely, vagy kriptár, vagy mit akart itt kialakítani. Sándorral körbesétáltunk a templom hátsó részére. Itt van egy részlet, amely utal arra, hogy a templom a román korban épülhetett. Nem épülhetett, épült is. Ha valaki kételkedne, ez a félkörű apszis mutat, hogy abszolút ez románkori, ha nem lenne ez a ronda vakolat, akkor látnak más dolgokat is. Például ott, ahol látunk hajón, ott vannak román elemek, komplet. És itt, ez a rézsis ablakok, ez románkora utal. És amit az előbb mondott nekem, az pedig az, hogy rákerült a templomra valamikor ugye a 20. században ez a vakolat. A brizolit, az cseh találmány. Egy olyan vakolat, ami nem lehet lekaparni. Tehát nagyon nehéz leszedni. 100 évig kibír nyugodtan. Hát akkor végül is jó a funkcióját tekintve, csak a művészettörténetnek nem jó. Hát nyilván elfedi a szép történelmi valóságot. Mondta, ez Galvölgyi Randa. Na járjuk körbe akkor a templomot. Gyerünk, itt látunk, talán abszolút ez unikum, gotikus rácsot, eredeti. Ez hihetetlen. Tehát ez egy akkori 1200-1300-as évek. Nem magyarok alatt, nem csehszlovákok alatt, nem eredeti 15. századbeli rács. 15. századbeli rács. Így nézett ki. Hihetetlen. Fantasztikus. Ez azért is maradhatott meg, mert mondjuk rákerült ez a vakolat a templomra, elfedte, ki tudja miért. Valakit elfelejtették elvinni. Mint minden finom ételnek, a karvai lepénynek és az alapja jó esetben a tűz, ugye Sanyi? Igen. Hogy áll a tűz? Nézzük meg első körben. Megnézhessük. Hát eléggé lobog. Lobog, igen. Most már meg kell rakni, tehát hogy hát egy kicsit még jobban légjen legyen parája. Hány órája kezdted el fűteni a kemencét? Ezt már reggel 6-kor már kezdtem fűteni a kemencét. Na most meg olyan 10 óra tájt vagyunk, tehát 4 órája már melegszik a történet. Na jó van, és mikor ez kész? Még mennyi idő szerinted neki? 1 óra? Szerintem még egy 2 óra, 1 óra körül. Jó, megrakom és akkor időigényes, ott talán sütőben is meg lehet csinálni, de így ez igazi. Átbattyogok ide a hölgyekhez, akik nagy-nagy szeretettel készítik elő itt a finom karvai lepényt. Ivett, Kati és Szilvi. Először Szilvihez jövök, mert ugye az első folyamata a lepénynek az a tészta. Igen. Na mesélj kicsit nekünk erről a karvai lepényről, milyen tésztából készül? Kétféle lisztet használunk hozzá.
A alapanyagot azt nem szabad teljesen elárulni, Természetesen mert nem abban van mondhatjuk el. A titok. Élesztőt teszünk bele, Sima szárított sima élesztő. szárított élesztőt, akkor megy bele 2 deci olaj, és megy bele víz. A lepényételek általában így készülnek, a tészta nagyjából legtöbb helyen hasonló. tészta. Amit nem mondott el Szilvi, hogy a liszt az pontosan milyen arányban, de ez akkor maradjon a karvaiak titka. Látom, hogy elő van készítve szalonna, kolbász és lilahagyma, tejföl. Tejföl, sajt a végén. És utána meg szépen megsül. Amikor kemencébe készül, akkor azért egészen más az Az íze. más. Annyira örülök, hogy kemencében sült lepényt kóstoltok. Közben láttam, hogy a Szilvi előre haladott állapotba jutott már a tésztával. Ez egy jó folyós, ragacsos tészta. Össze kell dolgozni, és akkor amikor elválik az edény falától, akkor eltesszük kereszteni a kemence mellé. Kicsit melegebb környezetbe, meg ezt szobahőmérsékleten kellene, mert a kettésztának az a titka. Igen, hogy ne legyen túl hideg, Igen. ne kapjon húzatot, ezt nagymamám is mondta, le kellett takarni. Itt a Duna partján Karván nagyon sok múltbéli épített emlék van, de szerencsére a jelenben a jövő számára is készülnek új épített örökségi elemek, például ilyen ez a kápolna. Mesélj egy picit erről, Gábor. Hogyan született? 2007-ben úgy döntött az önkormányzat, hogy Karvának építünk főteret. A főteret a falu geometriai központjában akartuk felépíteni, de mi minden más olyan tulajdonú ingatlan, ahol sok a tulajdonos, nem tudtunk megegyezni a tulajdonosokkal, nagyon sok pénzt akartak érte. És aztán ráfanyalottunk, úgy mondom, arra, hogy máshol vegyünk telket, ugyanis a Duna mellett volt több mint 1 hektár telek, amely a Rossó családé volt. És akkor 2007-től 2008-ig a Rossó Mihállyal tárgyaltunk arról, hogy eladja nekünk ezt a telket, ahol most állunk. Rossó úr nagyon gáláns volt, ő ugyanis Amerikában él, ki kellett menni a családjának a II. Világháború után, és megegyeztünk a telekvételi árában. Ez volt, mint polgármesternek életem legjobb üzlete. 2 hektár telket vásárolunk a Duna mellett, nem egész 7000 euróért. Utána 2011-ben mondta a Rossó úr, hogy volt itt egy kápolna. Jó, volt itt egy kápolna, megint hazament mindenki Amerikába, én Karvára. És 2012-ben akkor Halmaztól is említette a Rossó úr, hogy volt itt egy kápolna, mondom, Rossó úr, rajzolja már le, hogy hol volt, meg hogy nézhetett ki. Azt mondja, hogy hogy nézett ki, nagyon nem emlékszek rá, de hogy hol volt, rajzolom. Elővette étterembe a szalvétát, és akkor rajzolt. És akkor én hazajöttem, és van egy házi építészünk, úgy hívják, hogy Schmidt Tamás, és mondtam, hogy Tomi, rajzoljon egy kápolnát. A Tomi fogta magát, rajzolt egy kápolnát. Ezt. Oda, ahova Rossó úr mondta, de nem lehetett, már ott volt a Dunakorzó, és akkor a építéssel kitűztük, hogy ide építsük. Ahogy elkezdtünk betonozni, amúgy senki semmit nem tudott róla. Ahogy elkezdtünk betonozni, jött a Magdika néni, azt mondja, hogy Gáborkám, mit építetek? Hát mondom, kápolnát. Jaj, hát ez nem itt volt, és nem kápolna volt. Magdika most mondja? Mostan már nem mondja. Kiderült, hogy ez a kápolna nem kápolna volt, hanem Lourdes barlang. És miért épült? Az is akkor derült ki, amikor fölépítettük, ugyanis a Rossó Misike 3 évesen olyan beteg volt a II. Világháború előtt, hogy azt mondták a orvosok, hogy meghalod, nincs segítség. Erre mit tudtak csinálni? Szülei imádkoztak, és van egy 10 évvel idősebb testvére, ő is imádkozott. Azt mondták, hogy ha Misike meggyógyul, akkor építenek egy Lourdes barlangot a tiszteletére. Misike meggyógyult, és fölépült a Lourdes barlang, amely viszont nem élte túl a szocializmust. És akkor eztet fölelevenítve megépítettük a kápolnát, amely a boldogságos Lourdes Szűz Máriának lett fölszentélve 2014-ben. Ez a történet a kápolnának. Hát a Mihály biztos meghatódott, amikor ezt először meglátta. Kicsordult a könnye, meg a feleségének is. Nagyon szép. És most már tényleg nagyon vonz, hogy a vízzel is kapcsolatba kerüljünk. Nagyon sok olyan programot szerveztek, ami a Dunához kapcsolódik, és a Duna fontos eleme a falu életének. Igen, központi eleme a falu életének, és ez nem volt mindig így, ugyanis évtizedekig a szocializmus alatt a Duna nem összekötött, hanem elválasztott minket. És ez akkora lelki gátot képezett emberekben, amit 30 évvel a rendszerváltás után is próbálunk lebontani, de még nem sikerült. És azért próbálunk több olyan rendezvényt, több olyan akciót csinálni, hogy az emberek visszaszokjanak a Dunához, és akkor tudatosítsák azt, hogy milyen fontos is. Azért csináljuk a téli fürdést, azért csináljuk a kenutúrát, azért szervezünk rendezvényeket a Dunapartjára, és akkor ugye hál' Istennek sikerült ideépíteni a főteret. Azért tettük ide a kápolnát,
Azért fogjuk megépíteni egy Duna ökoturisztikai látogatóközpontot. Azért építettünk ide kilátót. Ez mind a Dunához is kapcsolódik. Igen. Az a tény, hogy ti az Isztergránum régió részei vagytok. Ez mit jelent számodra, mint polgármester számára, a falu élete számára, hiszen ez egy határokon átívelő régió, és nagyon sok minden lehetőséget rejt magában, én úgy érzem. Igen. Az a elszakadás, amelyik 1920-tól volt, az nagyon rányomta a itt élőkre a bélyegét. De előtte viszont 100 éveken keresztül ez itt egyé tartozott, egyé volt. És a Isztergránum pont azt hozta el, amire vártak-e emberek, akik emlékeztek még arra, hogy mi is volt, vagy mi is, ahogy hallottuk a elbeszélések szerint, hogy az a régió újra egyé legyen. Indulna el együttműködés a Duna mindkét oldalán fekvő települések között. Ezt hozta nekünk a Isztergránum. Eljutottunk egy olyan fázishoz, amikor földíszítjük, pontosabban rárakjuk a feltéteket a lepényre, az ívet gyönyörűen rákenni tejföl, Igen. tejföld a lepény tetejére, és aztán megy rá minden földi jóság. Majd mondd egyébként, adjál nekem nyugodtan feladatot, hogy mi az, amit először rá kell rakni, gondolom a kolbász vagy a szalonna? Hát igen, kolbászra van Kolbász. egybe. Egybe? Egy hagyma. Tehát egy réteg hús magyarán, hagyma is? És ez csak úgy szétszórva rajta, ugye? Igen, vegyesen. Vegyesen, egy kis kolbász. Bőségesen. Bőségesen? Igen. Hagyma? Hagyma, igen. Ezt milyen jó érzés, hogy belemarkolni ennyi hagymába. És közben egyébként még az ott elősül, mert a sajt ezek szerint még egyszer később jön rá. Igen. Itt nagyon fontos fázisok Sorrendben. vannak, sorrendek vannak. Egy édes lepény is készül. És akkor Mák. legfárva rajta a mák. Mák és a gyümölcs. Nem, Nagyon jó. Szilvát teszünk rá. Egy mákos, szilvalekváros szilvásfahéjas készül, valamint egy barackos diós. Ugye? Igen. Sanyi, te hány szeretet tudsz egy ilyen lepényben megenni? Bármennyi? Bármennyi. Gondoltam. Egész nap itt állod, őrzöd a tüzet, rakod be a tepsiket, ha még szép, hogy utána jól is laksz. Sanyi már adja is nekünk a frissen elkészült. Fú, de jól néz ki. Ma fölfüggesztem mindenféle böjtömet és diétámat. Forró az. Hát nagyon finom illata van. A kolbászsír gyönyörűen átáztatja a tésztát oldalról, nekem az lesz a kedvenc részem, már látom. Na, mi az első íz? Az, hogy mennyire különleges a tészta, mennyire másra Olyan számít. szaftos, ugye? Nem olyan Zaftos, száraz. puha. Hú, de finom. Gábor, gyere kóstold meg, mit sütöttünk itt a lányokkal. Gondolom nem, már kóstoltad korábban is, de hogy a közreműködésemmel milyen lett? Mondj egy véleményt. Igen, hát biztos, hogy más lesz, mint amit eddig a hölgyek készítettek. Nagyon jó lett. Köszönjük. Nekem Csodás. ugye, hogy jó? Nagyon finom. Hát jó étvágyat kívánok! Sándor, Gábor, köszönjük szépen, hogy ilyen jó helyre hoztatok minket. Ezt a hajót úgy hívják, hogy bőgős hajó. Hogy miért bőgős hajó? Hát kérem szépen azért, mert a hajó orrán van egy fafaragvány, ami egy basszus kulcsra hasonlít, erre emlékeztette a névadót, egy nagy bőgőre talán. Ezzel a faladikkal vízre szállunk a karvai fiatal evezős csapattal. Na jó, akkor meg kell emelni, és megyünk először hátra. Ja. Menjünk mindig lejjebb. Ezt az ősi hajóformát, a bőgős hajóformáját egyébként egész Európában a dunamenti népek használták, ilyen hajókat készítettek, tehát ez igazán archaikus, és itt a helyiek ezt újra felelevenítették ezt a hagyományt, és most egy ilyen bőgős hajón csordogálunk le Karváról Esztergom irányába. Persze Esztergomig talán most nem megyünk el, de egyébként el lehetne menni mondjuk 3-4 óra alatt. Laura, hogy megy az evezés? Hát eddig egész jó, még nem fáradtam el. Még nem fáradtál el, mert csak 100 métert jöttünk, Így van. de lehet, hogy a második kilométer végére elfáradunk. Egyébként tudom, hogy itt a pólóitokon vannak nagyon izgalmas rajzok, egy jubileumi Karva Leányfalu evezésen, mert hogy minden évben ugye jó nagy csapattal lementek Karváról Leányfalura. Te még nem voltál, ha jól tudom. Hát egyszer már előfordult, de akkor is csak Esztergomig jutottunk, mert elkezdett szakadni az eső. Hát a természet közbeszól, de Hát így egyébként van. azt mondja, hogy két nap alatt teszik meg a csapat, ugye a távot? Jól mondtam, Ive? Igen.
2 nap alatt lejut a karvai különítmény, kérem szépen, Leányfalura, ezen a gyönyörű bőgős hajón. Hát akkor jó evezés nekünk. Húzd meg! Húzd meg! Meg vagyunk. Egyensúly. Szia! De kellemesen ömpölyög a Duna. Karvában az a jó, számomra legalábbis az volt a megdöbbentő, hogy egy nagyon hangulatos kis dunaparti falu, nagyon jó közösséggel, nagyon finom lepénnyel, és tényleg van valami olyan akaraterő és elhivatottság a héjekben, hogy zuhogó esőben el tudják az emberrel hitetni, hogy jó evezni a Dunán. Hát tényleg jó. Viszont látásra találkozunk legközelebb is.